Tegetlen kell. Tudok egy pár tegetlen. Tegetlen kell. Oh, nem bírtam. Hol rakadva négybe? Macska hely! Macska hely! Macska hely! Macska hely! Macska hely házában. Lókutató, ítató. Ó, te búzi, na most elfogyott a beszélőképek. Te. Te, talán már szavak sincsenek. Tényleg rólad még harmad oldalán sincsen. Nem is hallottam a kapcsolatban. Ha hogy lenne gondolatod, nem tudsz gondolkodni. Nem ér többiek. Nem se tudnak. Többiek, de nincsen gondolatban. Addig jó. Jó, Itatóban. a kutatói A lókutatóinak. Elmondtad a traktornak. Hogy beszélt? Te? Én hogy beszélsz? Magyarul. Ezeket még mindenki vagy általában. Rohan te. Mint a nekem. Mit a neked? Mindjárt azt mondja a vitát. Mind a vitát. Megint vitázok. Megint képzeljéd a fejlesztál. Mindig. Azt sem találom, mert traktoros vagy. Műveled a földet. Föld művel téged. Téged meg a földművel. Parasztos itt vagyok. Ja, hát azért jöttem meg. Reméljük, Itt van a készek pofám között. A riskek. Vakarjad bámulni. Most vakarja. Jaj, geci. Azt hiszed, okos vagy? Elírom te paraszt. Gépelek. Gépet? Művelőt. Művelem a gépet. Látod, így szántás. Gépet műveled? Itt vannak a szántások. Óras táblák vannak ott. Itt van a Ott a seggyel van. Itt a traktor, szállító. Jó. Lézerre. Megkaptam az új támogatást, aztán Jót is kaptam. Jó. Te idénbe jársz, te? Ilyen Gyurma váróban. Gyurma váró, Nem ér, azt már is meg. Azt hiszem, hogy még nem vagyok. Nem, vagy nem. Most nem, most nem vagyok. Hogy még nem. Ja. Traktor ez így. Nincs egy távon kormány. Nincsen. Kőkemény szarvat neked. Várj, a sor. Atomtraktor. Nem. Mivel megy? Paks mellett. De nem, mi nem Paks mellett vagyunk. De múltkor voltam. Na de az volt a kérdés, mivel megy a traktorod? Fejlődtem azt meg. Aztán mit történt? Pálinka. 50-essel. Még 98-es szoktam tankolni, tehát Istenem. 98. Este meghúzom, a többik meg megy a Verdába. Az anyám, és még ő. Hála égnek. Hála ég. Hála égnek áll. Ja. Sári megvan. Nekem nem a Sári van, az a tetnő, te. Tetnő. A tetnőd az nem. Nem Sári, hívják. A tetnődet nem jár.
Be fogok ujjamni.